Kanada az észak-amerikai kontinens nagy részén elterülő alkotmányos monarchia, melynek államfője a mindenkori brit uralkodó. Fővárosa Ottawa, hivatalos nyelve az angol és a francia. Oroszország után a világ második legnagyobb területű országa, ám ehhez képest meglehetősen alacsony népességgel rendelkezik, körülbelül 40 millióan lakják, nagyjából annyian, mint Lengyelországot. Az ország lényegében egy félreértés miatt kapta a nevét. 1535-ben a francia felfedező Jacques Cartier találkozott két irokész törzsből származó fiatal indiánnal. Mivel nem beszélték egymás nyelvét, elég nehézkes volt a kommunikáció. Az indiánok a távolba mutogattak, és heves gesztikulációk mellett a Kanata szót ismételgették, ami falut jelentett a nyelvükön, mert azt hitték, hogy a francia eltévedt az erdőben, és útbaigazítást kér a településükhöz, amit egyébként Stadaconának neveztek. Cartier azonban a kézmozdulatok miatt azt hitte, hogy a Kanata azt a hatalmas területet jelenti, ameddig a szem ellát. Ebből a szóból lett később Kanada. A kanadai elörtöt sokan a föld legészakibb településeként tartják számon, amely mindössze 817 kilométerre fekszik az északi sarktól. Valójában nem is egy hagyományos értelemben vett település, hanem egy kutatóállomás. Az időjárási megfigyelő állomást 1950-ben létesítették, a katonai részleget pedig 8 évvel később. A hidegháború időszakában stratégiailag fontos pont volt ez a terület, mivel az egyetlen volt Észak-Amerikában, amely közelebb esett a Szovjetunió északnyugati részéhez. Furcsának tűnhet, de ez a kanadai település közelebb van Moszkvához, mint Ottavához. Ez tette lehetővé, hogy hírszerző állomás működjön a támaszponton. A bázisnak nincs állandó lakossága, és a létszámuk is változó. Télen legfeljebb 50-en, nyáron akár 150-en is tartózkodhatnak a területén. A személyzetet katonák, kutatók, meteorológusok és technikusok alkotják, akik 6 hónapos rotációban váltják egymást. Mindenféle szolgáltatást megtalálhatunk itt a bowlingpályától kezdve az éttermen át egészen a moziig. Az ellátmányt hetente szállítják ide helikopterekkel. A legfontosabb, hogy az itt dolgozók be tudjanak illeszkedni a közösségbe, és folyamatosan elfoglalják magukat, mert csak így lehet kibírni a hónapokat ezen a világvégi fagyos, sötét helyen. Az itt tartózkodók számára a legnagyobb kihívást az ord időjárási körülmények jelentik, télen ugyanis elég gyakran mérnek itt -40 fokot, de a hőmérő higanyszálai nyáron sem emelkednek +5 fok felé. Ha ez még nem lenne elég, a nappalok és éjszakák váltakozása is meglehetősen szélsőséges. Október végétől február elejéig teljes a sötétség, áprilistól augusztusig viszont folyamatos a napsütés. A jelenséget poláris nappalnak és éjszakának nevezik. A juharfa levele Kanada nemzeti szimbóluma, amely az ország lobogóján is helyet kapott. A juharfa levél a kanadai identitás és kultúra fontos jelképe. Az első kanadai telepesek a 18. században fedezték fel a juharfából kinyerhető édes nedv sokszínű felhasználhatóságát, amelyet ezt követően rendszeresen felhasználták nem csupán étkezési, de gyógyászati célokra is. A juharszirup napjainkban is a hagyományos kanadai konyha egyik legfontosabb eleme és szimbóluma, valamint Kanada egyik legnépszerűbb exportcikke. A juharfa az észak-amerikai kontinensen őshonos, napjainkban is az egyik legelterjedtebb fafaj Kanadában és az Egyesült Államok északi részén. Jelenleg több mint 200 fajtája ismeretes a botanikában, ezek közül egyes fajok csupán néhány méterre nőnek, míg mások akár az 50 méteres magasságot is elérhetik. A juharfa faanyaga számos felhasználási területen használható, például bútorgyártásban, padlóburkolatokban, valamint a papír- és fűtőanyaggyártásban is. A világ legidősebb ismert juharfája a Comfort Maple nevet viseli, és a kanadai Ontárióban található. Az életkorát nem lehet pontosan megállapítani, a legenda szerint azonban legalább 500 éves lehet. 1920-ban hivatalosan is védetté nyilvánították, napjainkban pedig egy népszerű turista látványosság. Kanada Alberta tartományában fekszik az alig 6000 lelkes kisváros Szent Paul. A település legismertebb látnivalója a világ első UFO leszállópályája. És ez nem vicc. De mégis hogy jut eszébe valakinek erre pénzt, időt és energiát áldozni? Kanada 1967-ben ünnepelte függetlensége 100. évfordulóját. Ilyenkor igyekeznek illő módon megemlékezni a jeles eseményről, látványos ünnepségeket és beszédeket tartanak, emlékműveket avatnak fel, ilyesmik. Szent Paul
ahol lakói is törték a fejüket, hogy hogyan alkothatnának valami emlékezeteset, de semmi sem jutott eszükbe. Egy baráti társaság a helyi kocsmában múlatta az időt. Miután elfogyasztottak pár korsós sört, egyikük felvetette, hogy építeni kéne egy UFO leszállópályát, noha a városban korábban egyetlen megmagyarázhatatlan repülőtájról sem érkezett bejelentés. A baráti társaság egyik tagja a polgármester volt, aki miután hazament, megosztotta a fantasztikus ötletet a feleségével, aki sokoldalú művészként tehetséges festő és szobrász is volt. Az asszony azonban annyira komolyan vette az egészet, hogy azonnal neki is látott megtervezni az emlékművet. Pénz volt, beton volt, egyéb ötlet azonban továbbra sem született, ezért megépítették a leszállópályát. Így született meg a 130 tonnás leszállóhely, amelyről az idegenek néhány lépcsőfokot sétálva már is megérinthetik a kékbolygó talaját. A város vezetése nem UFO leszállópályáként adta át az épületet, mert akkor nyilván hülyének nézték volna őket teljes joggal, hanem az emberiség egységének és a béke szimbólumaként a nemzetközi háborúk és konfliktusok elkerülésével, különösen az űrben. Mármint ez lett a hivatalos neve, ami azért sokkal jobban hangzik. A kör alakú betonemelvényen Kanada térképe is látható, melynek kövei a 10 tartományból, illetve a 3 területről származnak. Az építményben átadásakor egy időkapszulát is elhelyeztek, amelyet a város vezetői 100 évvel később, 2067-ben nyithatnak majd fel. Az emlékművet hivatalosan az ország védelmi minisztere adta át 1967. június 3-án. A kanadai királyi lovasrendőrség talán a világ egyik legismertebb rendvédelmi szervezete. A jellegzetes kalapot és vörös kabátot viselő egység tagjait szinte bárhol a világon felismerik, és azonnal Kanadára asszociálnak. A lovasrendőrséget Kanada első miniszterelnöke John Macdonald hozta létre 1873. május 23-án, akkor még északnyugati lovasrendőrség néven. A köznyelvben csak mántiknak nevezett rendőrök feladata az volt, hogy felvegyék a harcot a bűnözéssel szemben a hatalmas, gyéren lakott északnyugati erdős hegyvidékes területen, ami valóságos melegágya volt a csempészeknek, marhatolvajoknak, gyilkosoknak és egyéb törvényen kívülieknek. A mai szervezet rendszere 1920. február 1-én jött létre. 1974. május 23-án bejelentették, hogy ezentúl a gyengébb nem számára is lehetőséget biztosítanak, hogy csatlakozzanak a szervezethez. Az első női lovasrendőrök a kiképzés elvégzése után 1975-ben kezdhették meg a szolgálatot. 1950. november 10-én éjjel a kanadai Quebec tartományban a Szent Lőrinc folyó partján fekvő River de Loup városának lakói hatalmas zörejre ébredtek. Magyarázatot csak néhány nappal később kaptak. Ezek szerint az amerikai légierő kanadai gyakorlatáról hazatérő bombázója motorhiba miatt a protokollnak megfelelően megszabadult a bombáitól. A hivatalos közlemény kiemelte, hogy a ledobott fegyverek hagyományos bombák voltak. Az igazság azonban csak 30 évvel később derült ki. A Labrador tartománybeli Goose légibázisról az Egyesült Államokba, az Arizona állambeli Davis Mountain légibázisra hazatérő B-50-es bombázók egyikének a 4 motorjából előbb egy, majd még egy meghibásodott, és a bombatehertől az előírásoknak megfelelően meg kellett szabadulnia. A bombázó személyzete a ledobás előtt beállította a szóban forgó fegyver önmegsemmisítő mechanizmusát, hogy az 3200 méterrel a felszín alatt felrobbanjon. Ez be is következett, a bombázó pedig a legközelebbi amerikai légibázis a Maine állambeli Loring támaszponton biztonságosan földet is ért. A ledobott fegyver a hivatalos magyarázattal ellentétben nem egy egyszerű szokványos légibomba volt, hanem egy atomfegyver. A Mark 4 típusú bomba az 1945-ben Nagasaki városára ledobott Mark 3-as, kódnevén Kövérember továbbfejlesztett, sorozatgyártásra optimalizált változata, amely a világ első valódi tömeggyártásra készült atomfegyvere volt. Az amerikai légierő nem véletlenül tartotta készenlétben az atomfegyvereit, a hidegháború egyik legsötétebb szakaszát élte ekkor a világ. Ne feledjük, hogy néhány hónapja már javában dúlt a koreai háború. Miként lehetséges, hogy nem történt atomrobbanás, amikor a fegyvert még a levegőben felrobbantották? Ennek az az oka, hogy a 15 bomba egyike sem volt felszerelve plutóniummaggal, amely a maghasadás beindításával előidézi a láncreakciót. Ugyan nem történt tragédia, de 45 kg-nyi U-238-as uránizotóp szóródott szét a térségben, amelyet később sem gyűjtöttek össze.
Ha megkérdeznélek, hogy hány országgal határos Kanada, akkor valószínűleg azonnal rávágnád, hogy csak egyel, méghozzá az Egyesült Államokkal. Nos, 2022. június 14-ig igazad is lett volna, azonban a nagy területű északi ország ezen a napon új szárazföldi szomszédot kapott a több ezer kilométerre fekvő apró Dánia személyében. A kanadai és a dán külügyminiszter aláírták azt az egyezményt, amely egy közel 50 éves diplomáciai csatározásnak vetett véget, ami a két ország között zajlott. Na várjunk csak. Majd fél évszázad a konfliktusban áll egymással két NATO tagállam, amiről eddig még senki sem hallott? Hogy lehet ez? Hogy jobban megértsük, el kell utaznunk a fagyos kanadai szigetvilágba. A kanadai Ellsworth szigetet és a dán fennhatóság alatt álló Grönlandot a Narész-szoros választja el egymástól. Itt található az aprócska Hans-sziget, amely tulajdonképpen egy 1,3 négyzetkilométer területű, 180 méter magas kopár sziklatömb, ami körül az év jelentős részében befagy a tenger. Sem rajta, sem alatta nincs semmi olyasmi, például kőolaj, földgáz, amiért megérné háborúzni. Az egyetlen ok, amiért évtizedekig nem sikerült róla megegyeznie Dániának és Kanadának, az a földrajzi fekvése, ugyanis épp a két ország felségvizeinek határán található. A Hans-sziget körüli konfliktus először a 20. század elején éreződött ki, amikor elkezdték feltérképezni a Narész-szoros vidékét. Az első vitát aztán az ENSZ elődje zárta rövidre, amikor 1933-ban kimondta, hogy a terület Dániához tartozik. Ez persze hosszú távon nem bizonyult perdöntőnek, mivel a Nemzetek Szövetsége 1946-ban megszűnt. 1973-ban a két ország elkezdte újra tárgyalni a sarkvidéki határok kérdését, a Hans-sziget ügye azonban túl kemény diónak bizonyult a diplomaták számára. 1984-ben egy csapat kanadai katona szállt partra a szigetre, ahol felvonták nemzetük lobogóját, majd hátrahagytak egy üveg kanadai viszkit. Nem sokkal később a dánok válaszként kitűzték saját zászlajukat, és egy üveg dáns napszot, vagyis akvavitet hagytak ott. Ez a barátságos, alkoholos üzenetváltás évekig folytatódott. A két ország katonái és politikusai időnként meglátogatták a szigetet, kicserélték a zászlót és az italt, készítettek pár fotót, majd hazamentek. Ezért nevezte el a sajtó és a közvélemény a konfliktust viszki háborúnak, noha valójában egyetlen lövés sem dördült el, és soha nem volt igazi katonai feszültség. Mindezt egészen 2005-ig játszották. Bár a vita alapvetően barátságos volt, hivatalosan mégis területi konfliktusnak számított, ezért hosszú diplomáciai egyeztetések zajlottak a háttérben. 2018-ban Kanada és Dánia vegyes bizottságot hozott létre a vita rendezésére. 2022. június 14-én a felek hivatalosan is aláírták a megállapodást. A Hans-szigetet kettéosztották Kanada és Dánia között, a határt nagyjából középen húzták meg. Az esemény végeztével a két politikus természetesen snapsszal és viszkivel ajándékozta meg egymást. A maga 1,2 kilométeres hosszával ez a világ harmadik legrövidebb nemzetközi határszakasza, ami két ország között húzódik. Az Ikarus egyike volt a magyar ipar legsikeresebb és valóban világhírű márkaneveinek. Az állami autóbuszgyárat még 1895-ben alapították, története Ikarus néven azonban csak a második világháború után indult be. Az Ikarus, mint állami vállalat az 1970-es és az 1980-as években a világ legnagyobb járműgyártói közé tartozott, és nem csak a keleti, hanem a nyugati blokk országaiban is fontos szerepet játszottak. A Crown Ikarus 286, az Ikarus karosszéria és járműgyár, valamint a Los Angeles-i Crown Coach Corporation által 1980 és 1986 között gyártott városi csuklós autóbusza volt, amelyet kifejezetten az Egyesült Államok és Kanada számára készítettek. A buszok kezdeti felépítése Magyarországon az Ikarus gyárakban folyt, majd a végösszeszerelést az amerikai Crown Coach Corporation, illetve a kanadai Orion Bus Industries végezte el. A buszt László Anna tervezte, így a tengeren túlon csak NS Baby, vagyis Anna babája néven híresült el. A magyar buszok 3 kanadai városban, Ottawában, Torontóban és Szent Catherinesben szállították az utasokat. Az amerikai-kanadai határon létezik egy kisváros, pontosabban 2 kisváros, ahol akár 2 év börtönt vagy több ezer dolláros pénzbírságot is kaphatsz, ha átugrasz a szomszédodhoz, de az is megtörténhet, hogyha vezetés közben előzés céljából sávot váltasz, átkerülsz egy másik országban, ha nem tértél le az útról. Ismerjük meg egy kicsit jobban a Kenosha utca történetét, amely nem csak egy kisvárosi főutca, hanem a legfurcsább nemzetközi határszakasz is egyben. Az amerikai Derby Line és a kanadai Stansted település
települések a határ mentén fekszenek. A két kisváros között létezik egy 570 méteres útszakasz, amely pontosan az északi szélesség 45. fokán, vagyis az amerikai-kanadai határon húzódik. Mármint szó szerint, ugyanis ha az egyik oldalon vezetsz, akkor a kanadai, még a másikon az amerikai kressz vonatkozik rád. Ez a Kenusa utca, amely a Canada és a USA szavak összevonásából keletkezett. Na de miért ilyen furcsa ez a határszakasz, hogy pont az út közepén választ el egymástól két országot? Miután az Egyesült Államok elnyerte függetlenségét, pontosan meg kellett állapítani a határait. Egy helyi városi legenda szerint 1783-ban egy csapat földmérőt bíztak meg az itteni határszakasz kijelölésével. A földmérők azonban meglehetősen részegek voltak, és nem sok kedvük volt a melóhoz, ezért egész egyszerűen húztak egy hosszú vonalat a 45. szélességi fokon, hogy jól van az úgy, aztán hazamentek. Ez ma a Kenusa utca, ami akkor még az egységes Bible Plain városán haladt keresztül. A határ bő 200 évig pusztán szimbolikus jelentőségű volt, és senki sem vette komolyan. A 2001. szeptember 11-i terrortámadás után azonban nagyot fordult a világ. Az út mentén térfigyelő kamerákat helyeztek el, és a határvédelmet is megerősítették. Aki tehát át akar menni vásárolni vagy meglátogatni a szembe szomszédját, el kell ballagni a határátkelőhöz, felmutatni az útlevelét, majd kitölteni a vámnyilatkozatot. Ha ezt elfelejtik, akkor Kanadában $1000 bírságra számíthatnak, az USA-ban viszont akár $5000 büntetést és vagy 2 év börtönt is kaphatnak a határsértők. Ha azt hiszed, hogy ezt már nem lehet fokozni, akkor tévedsz. A város legikonikusabb épületét, a Haskell közkönyvtárat pontosan kettészeli a kanadai-amerikai határ, ami közvetlenül a gyermekszekció mellett húzódik. De egy színházterem is helyet kapott itt, amin szintén áthalad a határ. A színpad Kanadában, a nézőtér viszont már az Egyesült Államokban van. A padlón egy fekete vonal jelzi a nemzetközi határt. Terrorfenyegetettség ide vagy oda, a könyvtárat mind az Egyesült Államok, mind pedig Kanada állampolgárai szabadon használhatják, és mivel az épületnek mindkét ország felől van bejárata, még a határon sem kell átlépniük, hogy bemehessenek. Mici Mackót nem hiszem, hogy különösebben be kéne mutatnom. A kissé együgyű medvebocsról szóló regény 1926-ban jelent meg. Az elmúlt 100 év során generációk nőttek fel a 100 holdas pagonyban játszódó kedves történeteken. A népszerűségéhez nyilván hozzájárult a rajzfilmes és az élőszereplős feldolgozás is. Az viszonylag közismert tény, hogy a Mackót az író Ellen Alexander Milne, a kisfia Christopher Robin a magyar fordításban Robert Gida plüssmackójáról mintázta. De vajon honnan kapta a nevét, ami eredeti nyelven Winnie Pooh? A Pooh egy hattyútól ered, amit Christopher Robin megkedvelt egy parkban, és valamiért így nevezte el. Sokkal érdekesebb viszont a Winnitag. Ez Winnipeg rövidítése, és a londoni állatkert egyik fekete medvéjére utal, aki nem szokványos módon került oda. Az időpont 1914. augusztus 24-e, a helyszín pedig egy White River nevű kanadai kisváros vasútállomása. Itt száll le a Winnipegből egy quebeci laktanyába tartó vonatról a 27 éves Harry Colburn hadnagy, aki civilben állatorvosként dolgozik. Az első világháború, illetve akkor még csak nagyháború kirobbanása az ő életét is alaposan felforgatta. Harry önkéntesként csatlakozott a hadsereghez, és a kiképzés után állatorvos tisztként állt szolgálatba. Ez furcsa lehet, de ne feledjük, ekkor még a lovasság volt az egyik legfontosabb hadnem, így a lovak egészségének megőrzéséhez állatorvosokra is szükség volt. Így érkezett hősünk White Riverbe, ahol a peronon meglátott egy kis fekete medvebocsot, amelyet egy prémvadász kínált eladásra a háborús mozgósítás miatt a városon áthaladó tömegeknek. A prémvadász elmondta, hogy a medve anyját megölte, de őt magát nem volt szíve lelőni. Meg persze az érte élve remélt ás sem volt elhanyagolható érv. Meg is alkuttak $20, ami egyáltalán nem volt kevés pénz. Az inflációval számolva ez ma nagyjából 470 kanadai dollárnak, azaz mintegy 126 000 forintnak felel meg. Colburn a macival együtt szállt vissza a vonatra. A bocsot elnevezte Winnipegnek a lakóhelye után, miközben gazdája a Valcartier városában lévő kiképző táborban gyakorlatozott bajtársaival, Winnipeg, akit mindenki csak Winnie-nek nevezett, hamar hozzászokott a tábori léthez, és nagy népszerűségre tett szert, így az ezred nem hivatalos kabala állata lett. Éppen ezért senki sem lepődött meg azon, hogy Winnie az ezreddel együtt áthajózott az óceánon Európába. Colburn a nyugati fronton belátta, hogy itt aztán tényleg nem tud mihez kezdeni a medvével, ezért elvitte a londoni állatkertbe, ahol épp akkor nyitották meg az új
medvekifutót. Búcsúzáskor még megígérte Winnipegnek, hogy a háború végeztével visszaviszi Kanadába. A propaganda ekkor még azt harsogta, hogy a háború legfeljebb karácsonyra véget fog érni. Persze évekig elhúzódott. Amikor kapott pár nap szabadságot a frontról, mindig meglátogatta Winnie-t az állatkertben, ahol a gondozók ódákat zengtek a medvéről, ami nem csoda, hiszen gyakorlatilag háziállatként került oda. Amikor 1918-ban véget ért a háború, Winnipeg már felnőtt medve volt és London szerte híressé vált. Így Colburn végül nélküle utazott haza, és Winnipegben nyitott egy kis állatkórházat. Winnie gyermekrajongói között volt egy kisfiú, Christopher Robin Milne, aki szüleivel gyakran meglátogatta az állatot. Át is nevezte a tiszteletére plüsmackóját Edwardról Winnie-re. A történet folytatása már jól ismert. Miután megjelentek a micimackó történetek, Winnie híresebb lett, mint valaha. Amikor 1934-ben 20 éves korában elpusztult, halálhíre bejárta a világsajtót. Néhány évvel később szobrot állítottak neki és egykori gazdájának mind Londonban, mind Winnipegben.